Kedves édesanyám, gondolsz-e fiadra? Te 2x7 évig dajkált magzatodra. Ki most elindul a hosszú bujdosásra, hosszú bujdosásra veszedelmes tájra. Egy kicsi ösvénybe ki most belé álla. Vagy elvezet, vagy se, óceán partjára. Óceánnak partját mire megtalálom, vagy átmegyek, vagy vár keserves halálom. Madarak, kik szálltok fejem fölött messze, mondjátok anyámnak, fiát ne keresse, hanem imádkozzon, hogy nagy baj ne érje, járhasson, mit kezdett az útnak végére. Íme átlábolok mind az óceánon. Ha addig élek is, elviszem virágom. Hát te, kis hal, mit keresel itt a parton? Na várj csak, visszadoblak a tengerbe, hát ha megmaradsz. Még ne dobj! Köszönöm, jó fiú, hogy így megsajnáltál. Jót tettél, jót várj! Vegyél le az oldalamról, amelyik nem szárad ki, egy szál pikkelyt. Tedd el, és ha valamikor bajba kerülnél, vedd elő, görbítsd meg! Rögtön ott leszek! Segítek a bajodon! Köszönöm! Milyen szép tavacska! És a tóban lám vadkacsa búsul egyedül. Ha, repülni akarna, de nem tud. Kiskacsa! Gyere ki a tóból! Hadd gyógyítsam meg a szárnyadat! Dehogy megyek! Azért menjek talán, hogy paprikást vagy pecsenyét csinálhass belőlem? Hogy mersz ilyet gondolni felőlem? Nem bánom, ha már annyira rászorultál az életemre. Hányszor mondjam, hogy nem akarlak megenni? Tessék, itt ez az élesztőfű. Vér megyen vérhez, ér megyen érhez. Kész is, mehetsz. Azért nem érgelődj. Nesze, itt egy fényes toll a szárnyamból. Ha bajba kerülnél, repezd le az egyik felét. Én ott termek nyomban, és segítek! Meg kell találnom az öreg asszonyt. Csak ne akadnának belém minduntalan ezek a bokrok. Csipkefa meg galagonya. De gyümölcs nincs rajta, csak tüske. Ni, egy róka. 3 lábán fut, a negyediket húzza maga után. Hó, a rókapajtás! Ne szaladj! Meggyógyítom a lábadat, ha megállsz! Majd, ha bolond leszek, hogy elütsd a másik lábamat is, megnyúzz és sapkát csinálj a bőrömből. Ha nem hiszel nekem, szaladj csak. Úgy is utolérik a sántarókát. Lelked rajta. De ha megütsz, megharaplak. Oh, add már ide a lábad. Hadd kenegessem élesztő fűvel. Használt, ugye? De mennyire? Futok is vadászni, de előbb tessék egy kis szőr a farkam tövéből. Ha bajba kerülnél, tömd a pipádba, gyújts rá, és én mindjárt ott termek, és segítek rajtad! Ha még sokat keringek ebben az erdőben, egészen meg fogok gazdagodni. Már feljöttek a csillagok is. És ott egy ablak világít. Adjon Isten jó estét, öreg anyám. Adj Isten neked is, fiam. Szerencsét, hogy öreg anyádnak szólítottál. 99-nek karóban már a feje, a tied lett volna a 100. Mi áradban vagy itt, ahol még a hazád béli madár se jár? Én, édes öreg anyám, szolgálatot keresek. Éppen jókor jöttél, fiam. Akár mindjárt felfogadlak, de nem kötöm ki a béredet. 3 nap
egy esztendő. Aztán amit kívánsz, azt adok. De csak akkor ám, ha 3 egész nap megőrzöd, legelteted a 3 lovamat. Este meg szépen hazahozod őket. Az is valami. Őriztem én már egész aranyménest, 100 lovat. Még a tündérek ellen is megvédtem őket. Nagyon jól van, édes fiam. Akkor gyere, gyere. Megmutatom a lovakat. Azután reggelig pihenhetsz. Ébredj, fiam! Jól aludtál-e? Nagyon jól, öreg anyám. Már felkelt a nap, indulj, kantározz fel a lovakat, aztán abban az erdőben legeltes, ami ide látszik éppen. Jó legelő van ott a lovaknak. Isten áldja, öreg anyám! Deres kis lovam, várj, hadd ülök a hátadra. Vajon tündérek jönnek-e megint a lovakért? A pipám itt van, bodza meg akad majd. Itt a szép legelő. Ehettek is, ihattok is. Én meg addig gondolkodom, nézegetek. Virág, virág. Csak már nálad lehetnék. Lelkem. Szép angyalok, ugyan mikor látlak. Hol vagyok? Hey! Szellő, Deres, Ráró! Nincsenek sehol. Megint varázslat történt. Csak másik varázslat segíthet. Ha igaz, amit a kis hal mondott, meghajlítom ezt a pikkelyt. Mit parancsolsz, jó fiú? Hát csak ugyan eljöttél. Ebben a patakban? Akkor biztosan tudod, hol vannak a lovaim. Gyere velem a tengerpartra, és mikor a tenger elkezd mozogni, akkor 3 nagy tüskés hátú dörgencs, tiszta fekete, úszik majd a part felé. S vigyázz, mikor a középső a partra ér, úgy üst fejbe, hogy felforduljon. Abban a pillanatban ott leszel a helyeden, s meg lesznek a lovaid. Adjon Isten jó estét, édes öreg anyám. Fogadj Isten, fiam. Hát megjöttél. Na, eredj, fiam. Vacsorázz meg. Majd én bevezetem a lovakat az istállóba. Leszett a gazember! Neszed árul! Te pitang! Ne szellő! Ez a tied! Nem tudtatok elszökni? Ha holnap nem bújtok el jobban, még többet kaptok! Ügyetlen ostoba tökök! A hallók fájják ki a szemeteket! Jaj! Megint elaludtam. Megint eltűntek. No jó. Tartsuk be a sorrendet. Csak bátran. Második volt a kacsa. Itt a tolla. Vigyáztam rá. Az egyik felét kell lerepeszteni. Mit kívánsz, jó fiú? Elvesztek a lovaim, de már másodszor. Csak valami varázslat lehet. Segíts megkeresni őket. Van az én falkámban 3 fehér holló. Ők lesznek azok. Üsd meg a középsőt a kantárral. Olyan erősen, hogy rögtön essék elébed. Adj
Adjon Isten jó estét, édes öreg anyám. Adjon Isten neked is. Na, eredj vacsorázni. Látom, megőrizted a lovakat. Majd én megitatok. Kell-e tüzes piszkafati rabló? Nem tudtatok jobban elbújni? Kell-e lapát a tomporotokra? Még egy nap hátra van. Zsaj nektek, ha megtalál. Lovam! Ó, ez az átkozott boszorkány! Hol találom meg őket? Még itt a róka szőre, meg a pipám. Mi bajod, éves pajtásom, hogy ilyen hamar hittál? Már te vagy a harmadik, s megint elvesztek a lovaim. Eddig is mind varázslat volt, ez is az. Segíts! Majd én megfogom a szülek kakasát, s míg ordítatom, te húzódj a ház mellé. S ha a szüle majd szalad utánam a piszkafával, te a kantárral csapj a szakajtóba, hogy a három tojás, ami benne van, úgy szertöfröccsenjen, hogy a falra is jusson belőle. Hé, hey, te bitangróka! Ki te mertél jönni? Egyszer már eltörtem a lábad, de most a derekadat fogom letörni. Megfoglak, te gyalázatos! Megfoglak! Ide a kantárt! Hát itt vagytok, mind a hárman! Deres, kedves lovam! Legalább te ne hagytál volna el engem! Ne haragudj, édes gazdám, nem tehettem mást, de most már segíthetek. Este majd a szüle sokáig beszélget veled, hogy elálmosodj. De te ne aludj el, mert a fejed karóba kerül. A szüle majd pontosan 11 órakor azt mondja. Jó éjszakát, édes fiam. Feküdj le és aludj. Majd én is lefekszem. Amikor üti a 12-t, vágódj a fal mellé, mert akkor elveszti a szeme világát, úgy suhint. Kard! Ki a hüvelyből? Az ördögbe is! Nem találom a fejét, se semmiét. Édes fiam, itt a reggelid. Hűségesen kiszolgáltál. Most mondd, mit kívánsz. Megadom. Nem kívánok én, édes öreg anyám, egyebet. Csak azt a csikót, aki a szemétdombon volt. Adok inkább aranyat, ezüstöt, amennyit csak elbírsz vinni. Köszönöm, öreg anyám. Jó lesz nekem az a csikó. Bánom is én. Vigyeld, ha csak arra fáj a fogad. Na, Isten áldja, öreg anyám! Gyere, kis lovam, vegyelek a hátamra. Most tegyél le, édes gazdám! Ezután már én viszlek! Kedves jó paripám! Beszép táltos lett belőled! Na, édes gazdám! Úgy menjünk, mint a szélvész! Vagy, mint a gondolat! Úgy menjünk, édes lovam, hogy se te benned, se én bennem kár ne essék! Földtől az égig sebesen, aranyszőrű csikó megyen, erdőkön át és réteken át, keresztül sivatagokon, hegyeken, völgyeken által, erdőn, fenekő sziklákon, kietlen helyeken által, földtől az égig sebesen, jó gazdája véle megyen, kedves párját, hogy megtalálja, virágját karjába zárja. János, kedves Jánosom! Már azt hittem, sose látlak többé, hadd nézzelek, meg vagy épségben. Jaj, be gyönyörű vagy. Hát meghoztad a paripát. Meg én. Ülj fel a hátam mögé, itt a helyed. Követlek kedves tégedet. Előre, táltos paripa! Utol nem ér a sárkány lova. Hely, gazdám! Sárkány gazdám! Kutya egye májadat, hol loválja ki a szemedet? Szép széna előtted, szép zab előtted, szép patak előtted, mi bajod van még? Viszik a feleségedet. Ehetek-e?
ihatok-e? Egy zsák diót feltörhetek-e? Megehetem-e? Ha semmit sem teszel, akkor sem érjük utol. Utánuk, te gyáva dög, beléd verem a tízmázsás sarkantyúmat. Repülj, ha belegebedsz! Csak tombolj, te kutya sárkány! Úgyis hiába! Állj meg, öcsém! Kivágja a sárkány a belemet! Lök le a hátadról, hogy kulimász legyen belőle, mire földre ész! A sárkányt lelökte a lova, kulimász lett belőle! Édes Jánosom, most már semmi sem választhat el egymástól minket. Siessünk az én kakaslábon forgó aranypalotámba. Szegény nagyapám mennyit búsulhatott. Csak hogy én most még nem maradhatok ott veletek, édes virágom. Mert megígértem a földi királynak, hogy viszek neki az égig érő aranyalmafa gyümölcséből. Hogy meggyógyuljon régi nehéz betegségéből. Meg aztán odalenn vár az édesanyám. Akkor vidd el azt az almát, egészségére váljék a királynak. A földi királylánynak, akit neked ígértek, add oda a vörös királyfit. Az édesanyádat pedig, aki téged ilyen szépre, erősre, meg ilyen bátorra nevelt, hozzuk el magunkkal ide, hogy szerethessük, míg csak él, és örüljön majd az unokáinak. János a királynak az almát elvitte. Meg is gyógyult tőle, mikor azt megette. Örült a királylány vörös királyfinak, János sem ereszté a fejét a búnak, hanem vendégségbe elhozta a párját, azután a kicsi házból édesanyját, meg az öreg királyt, s mind, akit szeretett, hogy üljenek együtt vidám, szép ünnepet.